Köszöntelek, kedves nézőim, hallgatóim, akik szeretitek a történelmet, de nem csak. Ma egy újabb rész Erdély történelméből, a reformáció koráról az erdélyi fejedelemségben, hogy is kezdődött és terjedt el Erdélyben is a reformáció. Még a mohácsi csata előtti években megjelentek Magyarországon Luther első követői, kik között voltak Mária királyné szolgálatában álló erdélyi szászok is. A lutheránusok ellen még súlyos büntetéseket hoztak, de a gyenge központi hatalom nem tudott ennek érvényt szerezni. 1523-ban a lutheránus vallást fej és jószágvesztés terhe mellett tiltják. És mivel nincs hatása, 2 év múlva kimondják, hogy, idézem, minden lutheránus égettessék meg, idézet befejezve. A mohácsi csatavesztést később a reformációt hirdető prédikátorok, a király, a főurak és főpapok bűneivel magyarázták, mint azokért az országra mért büntetés. A kettős királyság idején már szinte akadálytalanul terjedt a reformáció, amire inkább a német ajkú lakosság volt előbb fogékonyabb. Majd a magyarok közül a városi, s főleg a mezővárosi polgárság. A magyarok német ellenségük miatt egy darabig tartózkodtak a reformációtól, mint német vallástól. Hogy is terjedt el a lutheránus vallás Erdélyben? A lutheri reformáció erdélyi meghonosításában a brassói Johannes Honterusnak volt döntő szerepe. 1532-ben tért haza szülővárosába, bécsi, krakói és bázeli tanulmányok után. Létrehozta Erdély második nyomdáját, a Brassóit. Majd prédikátorként és iskola szervezőként tevékenykedett a lutheri tanítások alapján. Anyanyelvén tartott istentiszteletet, s az utolsó katolikus misét Brassóban a szászok számára 1542. októberében tartották. Honterus megfogalmazta a szász evangélikus hivatás alapelveit, amelyet majd 1545-ben a szebeni szász nemzetgyűlés is elfogadott. A szász papság zsinata saját püspököt választott 1553-ban. Ezzel befejeződött az erdélyi szász evangélikus egyház megszervezése, és a szászok körében a reformáció. A szászok elzárkoztak a továbbiakban a reformáció újabb irányzataitól. A szászok reformációját néhány éves késéssel követte a magyarok áttérése az új vallásra. Előbb Kolozsváron, majd Désen, végül Tordán léptek fel lutheránus prédikátorok, tehát olyan városokban, amelyeknek volt valamelyes német szász lakossága. Kolozsváron Heltai Gáspár, szászból vált magyarrá, prédikátor hatására vették fel a polgárok az új vallást 1544 után. A reformáció további városokat és közösségeket nyert meg magának, s már az erdélyi országgyűlés 1548 májusában kimondta, hogy Erdély valamennyi lakosát meg kell hagyni elfogadott római vagy lutheri vallásban. A
Tulajdonképpeni Erdélyen kívül Tiszántúlon és a Temes közben 1549 és 1550-ben lutheránus zsinatot tartottak, a Magyar Lutheránus Egyházat szerveztek, aminek élére Gönczi Mátét választották püspökül. Itt kezdte meg pályáját a későbbi ismert kálvinista reformátor, Szegedi Kis István. Az erdélyi lutheránusok első püspöküket 1544-ben választották, egy Tamás nevű volt szerzetes személyében. 1555-ben az erdődi zsinaton Szatmár, Szilágy, Ugocsa és Szabolcs vármegyék lutheránus lelkészei 12 cikkelyben foglalták össze a főbb vallási tételeket. Hogy is terjedt el Erdélyben a kálvinizmus? A reformáció második hulláma a kálvini, vagy ahogy még nevezték, helvét irányzat, Dévai Bíró Mátyás, majd Kálmán Csi Sánta Márton prédikátori tevékenységének köszönhetően vert gyökeret. Először a beregszászi zsinat 1552-ben fogadta el a helvét hitvallást. Majd 1556-ban már Debrecen is felvette a kálvini vallást, ahol Kálmán Csehit választották meg a magyar kálvinisták, kiket az első időszakban még neveztek szakramentáriusoknak is. Tehát ők választották meg első püspökének, a kálvinisták első püspökének. Őt a püspöki tisztségben Mellius Juhász Péter követte, aki megfogalmazta a debreceni és egervölgyi hitvallást. Mindezt 1561-ben, melyet az 1567-es debreceni zsinat el is fogadott. Az immár második reformált vallás nagyon népszerűvé vált és elterjedt Tiszántúl és Erdély mezővárosaiban. Aztán a többi városban, majd falvakon is. Erdélyben a magyarok lettek kálvinisták. Nem csak a polgárság, hanem még a nemesség nagy része is kálvinista lett. Sőt, a székelyek jelentős része is, Maros, Udvarhely és Háromszéken. Gyakran egy egész várost egyetlen nap alatt felvette az újabb vallást. Egy kiváló prédikátor hatása alatt. A már korábban luteránussá lett prédikátorok, mint Heltai vagy Dávid Ferenc. Dávid Ferenc az erdélyi magyar luteránusok püspöke volt. Tehát ők is felvették a kálvini vallást. Dávid Ferenc csak 1559-ben lett kálvinista, de rá 5 évre az enyedi zsinaton az erdélyi reformátusok püspökévé is választották, és nem sokkal később további vallásújításnak lett cselekvő részese. Dávid Ferencet János Zsigmond fejedelem kinevezte saját udvari lelkészévé is. Itt ismerkedett meg a reformáció újabb irányzatával, az antitrinátárius, szentháromság tagadó vallással. Az unitárius vallás erdélyi elterjedése a 4 erdélyi elfogadott vallás rendszerének kialakulása. Szervét Mihály, akit úgy hívtak, hogy Miguel Szervet, spanyol orvos, akit nézeteiért Calvin mágiára juttatott, kezdeményezésére elterjedt az antitrinátárius, szentháromság tagadó felfogás. Erdélyben ez az új vallási irányzat a fejedelem orvosa Giorgio Balandratta hatására vert gyökeret.
Dávid Ferenc egy darabig vitatkozik vele a kálvini hitvallás védelmében, majd 1568-ban maga is elfogadja ezt a négyzetet. Még azt is, hogy Jézus Istennel nem egyenrangú, mert Jézus Mária és József fia. Rövidesen Kolozsvár is felveszi az új vallást, majd más városok is, mint például Torda, vagy a székelység egy része. És ezzel kialakul Erdélyben a 4 vallás rendszer. Nevezik később a 4 vallást bevett, elfogadott vallásoknak. Már János Zsigmond fejedelem megpróbálja megakadályozni a további vallásújításokat, de nem sok sikerrel. Egyébként a fejedelem rövid életében katolikusnak született, volt luteránus, majd kálvinista, és úgy halt meg, mint unitárius. Utódjának, Báthory Istvánnak sikerült fellépni a további vallásújításokkal szemben, és katolikus révén feloldotta a katolikusokat sújtó addigi tiltásokat, korlátozásokat. Az antitrinitárius vallásnak volt Erdélyben egy korábbi irányzata, amelyet neveztek szombatosoknak is, vagy népiesen zsidózóknak. Lévén, hogy zsidó vallásban is szombat az ünnep. Úr napja, nem pedig vasárnap, mint a keresztény világban. Báthory István parancsára felléptek a szombatosok ellen, egyeseket vagyonelkobzással büntettek, másokat kényszerítették, hogy csatlakozzanak a 4 elfogadott vallás valamelyikéhez. Dávid Ferenc antitrinitárius püspököt is azért, mert a Jézushoz intézett imádságot 1578-ban feleslegesnek tartotta, perbe fogták. És ahogy ma mondanánk, vizsgálati fogságba helyezték Déva várában. A püspök nem érte meg a vizsgálat végét, hiszen ott halt meg rövidesen a várbörtönben. Egy másik neves erdélyi szombatos Péczi Simon volt, ki Bethlen Gábor idejében a kancellári tisztséget is betöltötte. Az erdélyi országgyűlés a 16. sőt a 17. századok folyamán meglepően bölcs, tolerán határozatokat hozott, amelyekre nem volt példa a korabeli Európában, ahol nem voltak ritkák a vallási üldözések. Erőszakos templomfoglalások, meg visszavételek és vallásháborúk. Mint már említettem, fennebb Erdélyben már 1548-ban engedélyezték a lutheri vallást. 1564-től a helvét vallást, ami a kálvinizmus vagy református vallás. És az 1568-as januári tordai országgyűlés az unitárius, antitrinitárius vallást, illetve kimondta, hogy a prédikátorok lelkiismeretük szerint hirdessék meg az igét, s ugyanakkor minden közösség olyan lelkészt fogadott fel, amelyik neki megfelelt. Idézen. Minden helyökön az prédikátorok az evangéliumot prédikálják. Hirdessék, ki az ő értelme szerint. És az kösség, ha venni akarja jó, ha nem, pedig senki kényszerítéssel ne kényszerítse oly prédikátort tarthasson, az, kinek tanítása ő nekie tetszik. Senki az prédikátorokat meg ne bántsa, ne szidalmazhassék senki az régióért senkitől, mert az hit Istennek ajándéka. Idézet befejezve. Hogy mennyire fontos volt Erdélyben a hit, a szabad vallásgyakorlás kérdése jellemző, hogy a fejedelmeket beiktatásukkor erre is megeskedték. Idézet.
esküszöm az élő Istenre, hogy a 4 recepta régiónak, vagyis az elfogadott vallásnak, hazában való megtartására igyekszem, teljes tehetségemmel, senki személye ellen hitéért, vallásért, gyűlöltséget, ellenkezést nem viselek, hanem kinek-kinek szabad megtartására igyekszem. Az erdélyi fejedelmei legtöbben reformátusok voltak, s a fejedelemség korában az erdélyi rendek többsége is református volt. De ennek ellenére törvényben foglalták, hogy senkinek sem szabad birtokon élő jobbágyait vagy alárendeltjeit saját vallására kényszeríteni. Erről az erdélyi törvénykönyv, az Approbate Constitutiones így rendelkezett. Idézet. Végeztett, hogy senki az alatta levő községet, jobbágyokat, házok népét, se semmi némű rendeket, erőszak, avagy akármi némű büntetésnek is fenyítéke alatt maga religiójára ne kényszerítse. Idézet befejezve. Hasonlóan a protestáns fejedelmek elismerték a katolikusok jogát arra, hogy ahol ők vannak többségben, ők használhassák a templomot, és a protestánsokat segítsék, hogy maguknak imaházat építsenek. Egy ilyen határozat nyomán 1615-ben a kolozsvári, székelyudvarhelyi, tövisi és szilágysomlyai templomokat visszakapták a katolikusok. Most pedig arról, hogy az erdélyi románok között hogy nem terjedt el a vallás, a református vallás. Tehát az erdélyi románok vallási helyzete. Mint már említettem előbb, a románok görög-keleti vallásúak voltak, a kálvini reformáció elterjedésével egy részüket, főleg Hunyad megyében sikerült megnyerni a kálvinizmusnak. Viszont Báthory István fejedelemsége alatt beszüntették a románok körében a reformáció terjesztését. Okai az, hogy számszerileg nem is voltak sokan, egyszerűen nem tartották fontosnak a románokkal különösebben foglalkozni ebben a témában. Kevesen voltak, de a fő oka az volt, hogy az új vallás az írás-olvasás tudományára támaszkodott, mivel ez az erdélyi románság köreiben nagyon, de nagyon gyenge volt, szinte még a papok sem tudtak írni és olvasni, így ez a vallásnak nem volt sikere, így nem tudott elterjedni mint említettem, a számbelileg is kevés kis román etnikum között. Így az erdélyi román kálvinista egyház lassan elsorvadt, és a románok zöme megmaradt keleti kereszténynek, amely nem tartozott a 4 elfogadott vallás közé. Csak megtűrt vallás volt. Majd a Habsburg uralom idején a románok egy része majd egyesül Romával, azaz felvették a görög katolikus vallást. Tehát a mai részt így összefoglalva az jön le, hogy az erdélyi fejedelemség területén, illetve a hozzátartozó tiszántúli térségben aránylag békésen elterjedt a reformáció. Előbb a lutheri, amelyet először a jobb-nyugati kapcsolatokkal rendelkező szászok vettek fel, majd a kálvini és a végül Szent Háromság tagadó unitárius vallás. A korábbi katolikus vallással együtt ez a 4 lesz a fejedelemségben az elfogadott vallás. Az 1568-as vallásszabadság 4 vallásra értendő. A katolikus vallást
még nevezték rómainak, a luteránust ágostainak, a kálvinistát kezdetben szakramentárius, később helvét, vagy csak egyszerűen református vallásnak. Unitáriusnak a 17. századtól nevezték a korábban antitrinitárius vagy szent háromságtagadó vallást. Tehát ez volna az erdélyi reformáció elterjedéséről való rész. Köszönöm a figyelmeteket. Gondolom, hogy újabb dolgokat tudtatok meg ebből a részből. Lehet olyanokat, amiket eddig nem ismertetek. Köszönöm a figyelmeteket. Újabb részek következnek. Szeretettel várlak továbbra is a csatornámon. Sziasztok!